Az MKÜ-t csak abban az esetben ajánlom neked, hogyha felkészültnek érzed magad arra, hogy megismerkedj a közigazgatás legfelsőbb szintű szereplőivel és aktívan segítsd a munkájukat. Számomra a legpozitívabb tapasztalat az igazából a mentorom. Tulajdonképpen bármilyen kérdésben számíthatok rá. Rendkívül megtisztelő az, hogy a program végeztével vár engem vissza ide ebbe a minisztériumba. Már csak neki is köszönhetem azt, hogy benne fogok maradni a közigazgatásban. Az MKÜ egyébként egy kötetlen közösség, lehet barátkozni, új ismerettségekre szert tenni, tele van kedves emberekkel, jófej emberekkel. Már bőven benne van a jövőbeli terveimben, hogy a közigazgatásban dolgozzak. Ez a program megteremti annak a lehetőségét, hogy mind hazai, mind nemzetközi tapasztalatot szerezzek. Tudjátok mit? Jelentkezzetek! Nagyon jó lesz!